Jobb lábbal hátrafele fogunk kezdeni. Hátra lépünk a bal láb mögé, rávisszük a súlyt, majd visszavisszük a súlyt a bal lábra, és majd visszalépünk a bal láb mellé jobb lábbal, és mellé pontozunk. Tehát nem viszünk rá súlyt, csak pontozunk. Majd kilépünk oldalt a jobb lábbal, most rávisszük a súlyt, és mellé pontozunk a bal lábbal súlytalanul, és visszalépünk oldalt a bal lábbal, úgyhogy rávisszük a súlyt. Ez az alaplépés. Nézzük még egyszer, tehát jobbal hátra, vissza a súly, pont, oldalt lép, pont, és oldalt lép. Nézzük meg oldalról. Itt is látszik, hogy jobb lábbal a bal láb mögé lépünk. Rávisszük a súlyt, a bal láb kicsit elemelkedhet, de a sarok, tehát a féltalp nem, tehát valamennyi kontaktus van a talajjal, mellé pontozunk, kilép oldalt, mellé pontozunk, és visszalép oldalt. Nézzük még egyszer. Hátra, vissza, pont, lép, pont, lép. Férfi bal lábbal hátrafele fog kezdeni. Ugyanúgy hátra lépünk és rávisszük a súlyt. Majd visszavisszük a súlyt az elöllévő lábra. És mellé pontozunk a bal lábbal, jobb láb mellé, és kilépünk oldalt bal lábbal, rávisszük a súlyt. Majd mellé pontozunk jobb lábbal, és vissza oldalt kilépünk jobb lábbal, és rávisszük a súlyt. Tehát ugyanazt csináljuk, csak inverzbe. Nézzük még egyszer, tehát ballal hátra, hátra, vissza a súly, pont, oldalt lép, pont, és oldalt lép. Rávisszük a súlyt. Nézzük meg oldalról, hogy néz ki. Tehát itt is látszik, ballal hátra lépünk, rávisszük a súlyt, ugyanúgy a jobb láb elemelkedik a sarok. Visszavisz a súly a jobb lábra, mellé pontozunk a bal lábbal, majd kilépünk oldalt a bal lábbal, úgyhogy rávisszük a súlyt, majd mellé lépünk a jobb lábbal, de csak pontozunk, nem viszünk rá súlyt, majd visszalépünk oldalt a jobb lábbal, úgyhogy rávisszük a súlyt. Hátra, vissza, pont, lép, pont, lép. Ezt az alaplépést táncolhatjuk akár zárt vagy nyitott tánctartásban, most először nézzük meg, hogy néz ki zárt tánctartásban. Tehát ugyanúgy beállunk zárt tánctartásba, hogy a többi táncnál. Férfi bal, nő jobb lábbal hátra lép, vissza a súly, pont, oldalt lép és pont, oldalt lép. Nem szabad túl hátra lépni, mert akkor nagyon elszakadunk egymástól és eltávolodunk. Nézzük még egyszer. Hátra, vissza, pont, lép, pont, lép. Most nézzük meg ugyanezt nyitott tánctartásban. Ez lehet egykezes, vagy akár kétkezes nyitott tánctartás is. Most itt a példán kétkezesben mutatjuk. Ugyanaz lesz az egész, tehát hátra, vissza, pont, oldalt lép és pont, oldalt lép, csak nyitott tánctartásban. Nézzük még egyszer. Hátra, vissza, pont, lép, végül nézzük meg zenére.